Sziasztok! A mai nap folyamán egy unbox videóval jelentkezem, mert megérkezett tegnapi nap folyamán egy általam nagyon-nagyon várt eszköz, ami a vloggerkedéshez, a videókészítéshez kell majd tök szép légi felvételeket fog csinálni. Ez nem más, mint egy Mavic Air 2 Flymore Combo. Ebben benne van minden, amire nekem szükségem van, úgyhogy ha érdekel titeket is, akkor tartsatok velem. Én ezt a dobozt már kimondottam tegnap, nem bírtam ki, szóval olyan vagyok, mint egy kisgyerek karácsonykor, hogy francot se érdekel a kicsomagolás, hanem egyből szedjük szét. Úgyhogy ez már megtörtént tegnap. Mi van a dobozban? Ja, akkor nézzük ezt elsőnek. Ebből van két csomagpropeller, 2x6 darab, szóval 4 darab megy a gépre, és még marad 8 darab tartalékba. Egyszer. Összeszerelés és használati útmutató, úgy szintén. Na, mit rejt a táska? Amikor kinyitod a táskát, ez a látványfogad, és egy volt a drónocska, szóval egy elektromos kábel, egy jó nehéz doboz, egy távirányító, egy drónocska, amiről leesett a motorvédő kis műanyag, szivacs, és van benne a táskában egy szivacs, amit hogyha így ráteszed a drónt, beteszed a táskába, akkor védi a kamerát, ütéstől minden. Van itt egy kis titkos zsebecske, ebben van egy USB-C töltőkábel a távirányítóhoz, van egy igen, erre majd visszatérünk mindjárt. És van egy töltő. Van 2 darab tartalékpropeller. És van benne ND filter, 3 darab. Egy 16-os, egy 64-es és egy 256-os lencse. Wow, na majd ezt is kipróbáljuk. Kipróbálunk mindent. Szóval van hozzá ND filter, ezt már nem kell venni. Még egy oldalzseb, de ez üres. De amúgy kialakítása szerintem vízlepergető kis váltáska. Most már majd lehet cipelnem a táskákat, mert ugyebár a DJI Osmo 3-nak is van egy kis táskája, lesz ennek is táskája, még majd veszek valamit, mondjuk a fényképezőgépet, hogyha meg lesz valamit kamerának fogok használni, annak is lesz táskája, úgyhogy itt el leszek táskákkal is, lehet menni. Oké, na, akkor kezdjük. Vagy távirányító, ki hogy hívja. Ennek itt van 2 darab stick alul. Ezt fel is csavarozzuk. Itt szállításnál el lehet csavarozni, szépen el lehet rakni, és befér mindenhol. Nem szól ki semmit. Jobb, mint a PlayStation, meg az Xbox. Nagyon jó kezelhető eddig. Majd elválik élesből, hogy mi lesz. Jó, rendben van. Gondolom feltűnt sokotoknak, meg már tudjátok is, hogy miért nincs rajta antenna. Azért nincs rajta antenna, mert ennek ez az antennája.
Szóval amikor benne lesz a telefon, csak megfogod és irányítod, tulajdonképpen mindig a drón felé fordulsz, és ezért a drón kapni fogja a jeleket, ami az Ocosync 2.0-át használja. Ugyanazt, amit a DJI Pro 2 is használja, szóval a wifi jelekkel nem kell kínlódni, városból is most már majd lehet elméletileg tök nyugodtan repülni vele, nem lesz probléma, nem lesz disconnected, és lehet csinálni a felvételeket. Mi van a távirányítón? Van egy hazatérő gomb, szóval ha ezt beállítod, megnyomod, akkor akármi történik, szépen hazajön a drónod. Ez a kibekapcsoló gomb, ez pedig a sebességváltó, nevezzük így csúnyán sebességváltó. Itt van egy tripod mód, egy normál mód és egy sport mód. A tripod mód az arra jó, hogy szépen lassan megy a drón és csinál tök szép felvételeket lehet csinálni, a normál módban is meg lehet ugyanezt csinálni, csak akkor gyorsabb, sportmódban meg ugyebár megy nagyon gyorsan, elmentek 68 km/h a végsebessége, az nem rossz, úgyhogy nem állnék le vele egy biciklis versenyt. Mi van még rajta? Van egy FN gomb, ez egy programozható FN gomb, azt olyan programot teszel rá, amilyet akarsz. Igen, itt van az exponálós gomb, ami, hogyha fotómódban van, akkor ezzel tudsz fotókat csinálni, vagy hogyha videómódban van, akkor ezzel tudod elindítani a videókat. Ezzel a kis görgővel pedig a kamerának a dőlészögét tudod állítani, hogy nézzen, merre nézzen a kamera. Itt van eldugva benne a kis kábel, és amikor beteszed a telefont, csak bedugod oldalra, és már működik is a dolog. Hogyha meg nem akarod már használni, akkor szépen ide visszadugod, visszadugod, így, beigazítod, elnyomod, és kész. Ennyi a történet, össze is van csomagolva. Ez összességében háromféle kábel van. Van egy iPhone-okhoz egy kábel, van egy USB-C a modernebb androidos készülékekhez, és a régi androidos készülékekhez mini USB kábel. Mini vagy mikro, nem is tudom, hogy hívják, nem tudom. Na, ennyit a kontrollerről, nagyjából elmondtam róla mindent. Ja, még annyi, hogy brutál jó a fogása. Szóval stabilan meg lehet fogni, nem új hegyekkel kell fogni, mert olyan kicsi vagy valami, hanem tök stabil, nagyon stabil az egész. Szóval jó, meg jó a fogása is. Na, itt a töltőnek az adapterje. Itt van rajta egy USB 2.0-ás csatlakozó, hogyha ide bedugod a USB-C-s USB 2.0-ás csatit, mármint ezt, akkor tudod tölteni vele a kontrollert. Nagyon szépen. Mi, ahogy ez egy Flymore kombó, így ezért kapsz hozzá egy töltőt, amire az összes akkumulátor ráfér, és egy időben, hát egyszerre csak egyet tölt, de mindegy, hogyha rárakod, akkor szépen sorba elkezdi tölteni őket, feltölti az egyiket, utána feltölti a másikat, és feltölti a harmadikat. Szóval nem egyszerre kapják a naftát. Igen, és akkor ez sem kell most már. És itt van egy akkumulátor. Ezek az akkumulátorok lítium polimer akkumulátorok. Szóval elsődleges hírek az voltak, hogy lítium ionnal fog kijönni, de nem, lítium polimer akkumulátorok jönnek ki. A lítium polimernek sokkal jobb az áramladási képessége, mint egy lítium ionnak. Tehát ha szélben harcol a drón, akkor is sokkal jobban megtartja magát egy lítium polimeres aksival, mint egy lítium ionossal. 2. Ezek az akkumulátorok 40 wattos kis akkumulátorok, elméletileg több mint 30 perces repülési idő áll rendelkezésedre, és mivel ebből van 3, ez több mint 90 perc elméletileg, vagyis több mint másfél óra. Hogyha ez nem elég, akkor kell venni még akkumulátorokat, és az minden egyes akkumulátor plusz 30 perces repülési idő. Na, tulajdonképpen a töltés az annyi. Én már ezeket tegnap feltöltögettem. Ide becsatízod a tápkábelnek az adapterét, ugye már bedugod a konnektorba, és ami tényleg fórumokon előjön probléma, hogyha nem vigyázol, akkor nagyon csúnyán el tudod rontani ezt a töltőt, mert ahogy vannak benne ezek a kis fém
lemezkék, ezek nagyon könnyen el tudnak hajlani, amikor te helyezed befele, szóval amikor felteszed töltőre, csak óvatosan szabad felrakni, mert különben szétcseszed az egészet. Két akkumulátor köztük is védő szimocs, akkor még egy akkumulátor, ezt is szépen rá lehet helyezni. A drónban is van egy akkumulátor, azt is szépen rá lehet nyomni. És én tegnap így töltöttem, tök dizájnos volt, jól nézett ki. És akkor eljött az idő, hogy arról beszéljünk, ami tulajdonképpen a legfontosabb ebben az egész csomagban, mert ugyebár az ember nem az akkumulátorokért veszi a drónokat, hanem magáért a drónt. Na most mit kell tudni erről a drónról? Szóval ezt a drónt is ugyanúgy kell kinyitni, mint tulajdonképpen az összes többit, vagy hasonlóakat. Elsőre kinyitod az első propellertartókat, és utána kinyitod a hátsókat. Ekkor az egész drón. Ez a drón, nagyon sokat olvastam fórumokon, hogy ha még itt lenne oldalt két darab szenzor, és ezzel a drón is megkapta volna ugyanazt a kamerát, mint a Pro 2, akkor ez lenne egy kicsinyített Pro. De mivel hogy nincs rajta olyan kamera, meg két szenzorral kevesebb van rajta, így ezért nem nevezhetjük Pro mininek. Na, tulajdonképpen a drónunk az azért elég jól el van látva védelemmel, ezért is választottam ezt a drónt, pedig egy Mavic Mini lett volna, de inkább úgy döntöttem, hogy fizetek egy kicsit és biztonságosabb a dolog. Van itt elő két darab szenzor, van hátul két darab szenzor, szóval ha megy előre vagy hátra, akkor semminek nem megy neki. Van alul két darab szenzor és egy LED lámpa, ami elméletileg segíti a leszállást. Hogy ez a kis bigyula itt alul mi lenne, ezt nem tudom. De szerintem ez is valami LED lámpa szerűség lehet. A drón körbe van véve ledekkel. Szóval ez megint csak nincs a minin. Szóval, hogyha messzire elküldöd a drónt, akkor látod, hogy hol repül, mint repül, és ilyen apróságok. Hogyha meg este van, akkor meg teljesen látod a drónodat, hogy merre tartasz vele, de ezt amúgy a alkalmazásba ki lehet kapcsolni, hogyha te nem akarod használni, hogy a ledek világítsanak, vagy ne világítsanak. Kész, egy klikkelés az egész. És így maradtak rajta papírok, nem szedtem le mindent, azt nézd meg. Szerintem próbáljuk meg bekapcsolni. Tegnap feltöltött aksi. Hops. Tessék. Wow, kis zene. Hát amiről beszéltem, a ledek körbe. De ezt ki tudod kapcsolni, most kb. Úgy néz ki, mint egy... ez egy infra valami. Ez is valami LED infra valami. Na majd ennek utána járok, hogy micsoda. De ha tudja valaki, akkor ide a kommentbe jöhet nyugodtan. Szuperságosság. Megy benne a kis ventilátor. Igen. Kamera beáll. Ops. Kamera is beállt. Elfelejtettem levenni a védőburkolatot. De semmi probléma. De jó világít. Ez a kamera 4K HD-s felvételt csinál 60 FPS-sel, az nagyon jó, és mindez 120 megabit per szekundumos bit sűrűséggel küldi rá a microSD-re. Igen, microSD-nek itt van a helye. Tulajdonképpen ennyit a kameráról, szóval egy bitang jó kamera van benne. A fórumos olvasásaim után így kiderült, hogy egy nagyon jó, stabil repülés, nagyon szépen stabilan repül. Akkor a követő funkciója is javult ennek a drónnak az első kiadáshoz képest, mivel hogy ez már nem csak megáll, hogyha lekövet téged mondjuk a drón, hanem hogyha van előtted valami, vagyis a drón előtt van valami, akkor az szépen kikerüli és megy tovább. De majd ezt is kipróbáljuk. Akkor propellerek. Tegnap én itt már próbálgattam a dolgokat, és be voltam parázva, hogy
Jesszusom, ehhez nem küldtek csavarhúzót, pedig nagyon sok drónál lehet látni, hogy küldenek kis csavarhúzót, amivel szerelget. Na de most Dominik feljött tegnap, és ő mondta, ő meg akart ő is nézni a drónt, hogy milyen, stb. És ő mondta, hogy ez nem is lesz csavarhúzó, mert csak kiveszed, szétnyitod, és itt van benne két kis fülecske a propelleren, szóval lefogod a motort, rányomod, elforgatod, és már benne is van. Tessék, lehet dolgozni. Szereljük föl teljesen. Csak egy kérdés azok, akik értenek ehhez. Amikor ez leszáll, hát sok propellerek nem fogják lenyírni a füvet? Szerintem igen. Na, tulajdonképpen a mai adás az ennyi lett volna, csak még két apró dolog. Megjött a kis microSD kártya, amire már vártam, ami kell a drónhoz ugyebár. Ennek 90-es írás és 170-es olvasás sebessége van, 64 GB-os. Majd meglátjuk, milyen lesz. A másik dolog. Köszönettel tartozok egy lengyel barátomnak, akinek köszönhetően tulajdonképpen ez az egész drón most ide került hozzám. Úgyhogy Dominik Stársiák, köszönöm szépen a segítséget. Ha tetszett ez a kis műsor, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, hogy ne maradjatok a következő tartalmakról sem, hiszen most kezdődik az igazi élet majd. Sajnos itt az elmúlt 3 hétben nagyon jó idő volt, de most viszont nagyon rossz lett. Szóval esik az eső, nincs jó idő, de hogy lesz egy kis idő majd rá, akkor majd kimegyünk és kipróbáljuk, megvetetjük a drónt, csinálunk majd egy-két próbafelvételt, majd azt is fel fogom tenni. Ahogy egyből jó idők lesznek, mert azért itt is van nyár rendesen, az első forgatási helyszínem az úgy döntöttem, hogy Flambórói világítótorony lesz, és az ahhoz tartozó kis város, mármint Flambóró, partszakasz és minden, ami ott található. Köszönöm szépen a figyelmet, még egyszer megkérlek rá, hogyha tetszett a műsor, akkor iratkozz fel a csatornámra, hisz most jön majd a java. És hogyha minden jól megy, akkor októberben lesz egy kis kitérő is, akkor nem csak Angliába fogok forgatni, hanem Franciaországba is. Egy pár napra átmegyek Franciaországba, és akkor ott elméletileg Toulouse környékén, meg ahova eljutunk, ott lesznek majd videó, meg hogyha minden jól megy, akkor remélem, hogy Andorrába is el fogunk jutni. Köszönöm szépen a figyelmet máról, kezdek a paplan felé. Szép napot kívánok, hogy további jó éjszakát, attól függ, hogy nap melyik éjszakában nézed ezt a műsort. Szia! Megyünk repülni!